Oké, akkor nézzük is a finomságokat. Én erre vagyok a legkíváncsibb. Nagyon sok! Úristen, de finom! Karamell. Az vajkaramell. Őt nem kell bemutatnom. Nézzük a feketét. Fú. Úristen, ez a... Segítem, ez valami kosz lehet. Na, nézzük. Hát ettől a narancsárgától mi bajom lehet, ugye? Ez. Ez se jó ízű. Szerintem valami... Csoki békát. Ítok ki csoki béka. Lehet, hogy nem fog megszökni. Na nézzük. Ilyen kis ropogós kis mint a keks darab lenne benne, ilyen crunchy. De finom. Kekszi, hát össze. Nagyon jó illata van. Nagyon jó illata van. Júj, Harry. Harry van rajta. Na nézzük. Nagyon finom, kakaós. Nagyon jó. De jó. De finom. Kicsit olyan, mint a Kinder. Ahhoz tudnánk hasonlítani a Kinderhez. És pattog a cukor. Tudtam, hogy pattog a cukor. Tudtam. Még egyet. Ez nagyon finom. De jó, az egyik kedvencem lett az a csoki. Na, nézzük a kekszet. Keksz. Meg van nyomva a csoki. Nagyon jó. 9 és 3/4 vágány, Roxford Express. Nagyon jó. Nagyon jó. Most nem. Most is. Acsi, letudva.